Sziasztok! Kommentben volt olyan, hogy miért mindig csak nőknek csinálom, és kell a férfiaknak átfordítani, és miért nem csinálok direktbe a férfiaknak, amiben ők vannak ők azok, akik nézik a videót. Úgyhogy most úgy gondoltam, hogy csinálok egy olyan videót, amiben mire vágyik a szeretett személy, és a néző az férfi. Ezért most a női személyjelölőt tettem ki. Ha mégis más nemű az, akire gondolsz, akkor kérlek, ennek megfelelően változtass. De most akkor igyekszem a férfiúi nézőközönség energiáját megkeresni, és hogy hozzá kapcsolódóan keresni olyan energiát, aki az ő szeretett személye, és igyekszem férfiúi szemszögből tolmácsolni azt, amit olvasok, és nem a nőiséget. Ha mégis véletlenül belecsúszok, elnézést, majd próbálok figyelni, hogy jobban el tudja mondani, hogy a férfiaknak a gondolatvilágához hogyan kapcsolható ez. Mert azt tudom, hiszen több férfival volt már így ilyen megbeszélésem, és tudom, hogy meg hát tanultam is róla, tudom, hogy sokkal másképp élitek meg bizonyos dolgokat, illetve mivel nekem is van fiam, ezért tudom, hogy egyébként is másképp neveljük a fiúkat, mint a lányokat, úgyhogy most akkor arra vagyok kíváncsi, hogy a férfi nézőim szeretett személyével mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetében. Erre kérnék szépen most, hogy mit tudhatunk meg azoknak a férfi nézőinknek a kedveséről, akik nézik a videót, mi az a kedvesüknek a jelenlegi helyzete, mit tudhatunk meg róla. Azt hiszem, hogy ő nagy konfliktusban van önmagával is, valószínűleg, és mintha veletek is lenne, de leginkább önmagával, mert olyan érzésem van, hogy ő nagyon vágyik arra, amit ti meg tudtok neki mutatni, nagyon vágyik arra, ahogyan ti őt látjátok, azt az érzést, amit ti fellobbantottatok benne, azt ő nagyon szeretné. Ugyanakkor pedig itt most határozottan azt érzem, hogy ez viszont ő neki nagy belső konfliktust eredményez, azért, mert lehetséges, hogy ő visszafele a múltjára is tekint, ami még lehet, hogy egyeseknél a jelene is, és vagy nem olyan az ő korábbi megélése, amit ehhez hozzá lehet hasonlítani, vagy pedig olyan tapasztalatai voltak, ami alapján nem tudja elhinni azt, hogy ti valóban igazat mondtok-e neki, amikor beszéltek hozzá, esetleg dicséritek, amikor elmondjátok, hogy milyennek látjátok. Szóval azt érzékelem, hogy ő ezzel kapcsolatban nem igazán tud mire gondolni, bizonytalan, hogy elhiggye ezt nektek, vagy ne higgye, vagy miért mondjátok ezt neki, vagy hihet-e ezt, amit mondtok, azt, hogy ő milyen, ti milyennek látjátok őt, vagy pedig csak azért mondjátok, hogy ő ágyba bújjon veletek, mondjuk így.
Ezt látom, de akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a bosszúság. Mit jelent a bosszúság? És akkor a vágyra is kérnék szépen. Hát, mint ahogy mondtam, nagyon bosszus amiatt, hogy mennyire vágyik utánatok fizikailag, testileg, tehát hogy lehetséges, hogy egy olyan oldalát mutattátok meg neki, amiről fogalma sem volt, vagy legalábbis már nem is igazán emlékszik arra, hogy milyen volt ő ezen a téren, így a testi szerelem terén, és ezen nagyon el tud gondolkodni. Nekem itt általában az özvegy férfi lapja, így ebben a kirakásban mindig a remetét jelenti, azt a fajta magába fordulást, ami ilyen lelkileg is elgondolkodik a dolgokon, tehát hogy az ő teljes érzelmeivel is. És itt azt látom, hogy azért ilyen nagyon bosszus, azért ilyen nagyon nehezen tudja ezt a helyzetet kezelni, mert nem tudja eldönteni, hogy bízhat-e bennetek, vagy tényleg csak, amit az előbb mondtam, hogy ez csak tényleg a testi megélés részletekről, és ezzel van neki a legnagyobb problémája. És akkor megnézzük, hogy mit jelent itt a szerencse az ő jelenlegi helyzetében. Mit jelent itt? Erről mit tudhatunk meg bővebbet? Lehetséges, hogy nagyon sok esetben arról van szó, hogy ez a szeretett személy ő jelenleg kapcsolatban él, és ott van a családja körében, és akkor az ajándékra is kérnék szépen. Hát ez teljesen összefügg azzal, ami ott az elején van, hogy ő az egész bizonytalansága rányomja a bélyegét arra, hogy ő hogyan éli meg a jelenlegi dolgait, mert nagyon vágyik arra, hogy találkozzatok, de mégsem látja sok esélyét annak, hogy még létrejöjjön köztetek a találkozás. Fél is, féltékeny is, bizonytalan is, tehát olyan nagyon össze van zavarodva, miközben mondom, tehát ő valahol egy olyan helyen van, ami számára egyfajta biztonságot jelent, ami számára jelenleg egy olyan életkörülményt ad, ha mondjuk nem párkapcsolatban van, akkor is egy olyan kapcsolatban van, vagy olyan viszonylatban, olyan környezetben, ahol eléggé szigorúan oda van elköteleződve, és mondjuk lehet, hogy ez a családja, és ti egy teljesen más közegből valók vagytok, és ezért van, de lehet, hogy ugye van neki jelenleg másik párkapcsolata, és akkor ezért van benne ez a rengeteg bizonytalanság, hogy nem tudja, hogy higgyen-e nektek. És megint csak ez jön, amit az elején jön, hogy hihet-e vajon nektek, hogy ő tényleg olyannak látjátok, amilyennek mondjátok, vagy ő mit keres ő itt egyáltalán. Na, és akkor megnézzük, hogy egyébként meg mit gondol rólatok ez a szeretett nő, mondjuk így, mit gondol ez a szeretett nő a férfi nézőnkről. Mit gondol ő vele kapcsolatban, a férfi nézőnkkel kapcsolatban, mit gondol?
Húha, húha. Egy biztos, hogy valami nagy dolgot, nagy változást indítottatok el benne, ahhoz képest, hogy milyen ürességben élte meg az életét korábban, vagy még lehet, hogy még mindig, és akkor még mindig azért van benne ez a nagy bizonytalanság. Tehát, hogy miért van ez a bizonytalanság érzésének, ez az oka, hogy ilyen nagyon nagy átalakulást igénylő megjegyzést vagy mondatot mondtatok, ami benne kétséget, félelmet ébresztett, hogy kivel hasonlítjátok ti őt össze, vagy kiről beszéltek egyáltalán. Tehát én itt nagyon azt érzem, hogy ez a személy, ő magát teljesen másnak látja, mint ahogy ti. És itt az lesz, ez a legnagyobb probléma, és itt ebből a gondolatmenetből megint ez a határozott kétkedést érzékelem én, hogy kiről beszél vajon ez az ember. Most akkor rákérdezek itt a tolvajra, hogy arról milyen bővebb információt kaphatunk. Lehetséges, hogy probléma van a körül is, hogy hogyan tudjátok megbeszélni a kettőtök dolgát. Lehetséges, hogy egyik vagy másik ótok nem meri olyan nyíltan elmondani mindazt, ami benne van, nem meri olyan nyíltan felvállalni azt, amit ő valójában gondol, és ez is problémát okoz, legalábbis az ő gondolatai szerint. És akkor a kevés pénzre kérnék szépen még. Ezt az ürességnek érzem itt ezt a kevés pénzt, tehát hogy olyan semmi nem elég jó, semmi sem jó, de az legalább ismerős, az legalább van, az legalább tudom már milyen, és itt ebből a bizonytalanságból kifolyólag azt hiszem, hogy ő ez a komfortzónának a megtartásának a magyarázata, az elmével meghozott magyarázat, és akkor itt most nagyon érdekes, hogy most nőről beszélek, de a nők pontosan ugyanúgy elméből döntenek egy ilyen szituációban, mint ahogy a férfiak, tehát ebben semmi különbség nincsen, hogy amikor ilyen szituációba kerül, akkor nagyon is mérlegeli azt, hogy mit veszitek, min van, ha én lelépek például, ha van neki kapcsolata, ha lelép a jelenlegi kapcsolatából, akkor ott anyagilag hogyan tudja megoldani. Számíthat-e rátok például, mármint nem anyagilag, hanem a lelki támogatásban, illetve ha nem akar mondjuk számítani, mert túlságosan önálló, akkor ez megint másfajta problémát vet fel. A lényeg az, hogy odáig jut, hogy ez nagyon fájdalmas lenne neki mindenképpen, úgyhogy jobb, hogyha ő benne marad ebben a pillanatnyi, saját kis világában. És akkor a féltékenységre kérnék szépen még. Itt megint arra utal, mint ott az előbb, hogy nem tudja, mivel a kommunikációtok nem biztos, hogy őszinte nyílt, vagy legalábbis olyan módon nem nyílt, ahogy azt ő szeretné, nem tudja, hogy mire számítson tőled, nem tudja azt, hogy mennyire bízzon benned, és emiatt félelmei vannak, sőt, féltékeny is lehet egyes esetekben, hogy nektek van valaki más, hogy esetleg van nektek olyan, aki
aki miatt ő ezt a félelmet érezheti, hogy mégsem, és dönthet úgy észrel, mint ahogy az előbb mondtam, hogy ő nem kockáztatja meg miattatok a jelenlegi nem boldog, nem szép, nem kellemes, de biztos életének a feldobását, vagy eldobását, a felmondását, hanem mert ő nem bízik bennetek. Nem bízik. Ő nem bízik. Nagyon nehéz, tudom, hogy a férfiaknak különösen nehezére esik beszélni az érzésekről, mert nem ezt tanítják a férfiaknak, de néha érdemes lehet, ha nem is mindig, érdemes lehet néha elmondani egy-egy gondolatot, egy-egy olyan nagyon személyest, vagy hát tudtok vele beszélgetni, vagy hát legalábbis érzitek a másik félről azt, hogy ő igényli a beszélgetést, akkor lehet ezt úgy kezdeni mondjuk, hogy gyerekkori emlékeket, néhányat, nem túl mélyeket, hanem mondjuk a kevésbé fájókkal. És akkor meglátni, hogy mennyire reagál, vagy hogyan reagál ez a szeretett személyetek. Mert lehet, hogy például egy ilyen emléknek az elmeséléséért nagyon hálás lesz, és nőni fog a bizalma irányatokba. Na de akkor megnézzük, hogy mit érez ez a szeretett nő a férfi néző iránt. És ha nem nő, akkor kérlek, azt legalább már tényleg se helyettesítsétek be, de hogy a férfi néző iránt ez a nővel jelölt személy, szeretett személy mit érez, vagy mit érez iránta. Hát vannak neki érzései, mély lelki kötődést él veletek meg, sőt úgy gondolhatja, úgy érezheti, hogy azért ennek valami nagy átalakító ereje van az ő életében, a ti kapcsolódásotok, a ti veletek való kapcsolata. És itt mivel megint a lelkész jött ki legelől, ezért azt gondolom, hogy amit az előbb mondtam, hogyha szeretnétek így magatokat is kondicionálni, hogy hozzászokjatok ahhoz, hogy beszéljetek a bennetek végbe menő dolgokról, de ne mindjárt kitárulkozzatok, mert ez esetleg nehezetekre esik, akkor kezdjétek egy gyerekkori élménnyel, és akkor a másik személy talán ezt értékeli, és azt látni fogjátok, hogy ez ő örül neki, és ha igen, akkor mennyire bízhattok meg benne, egy csomó mindent lehet így letesztelni, hogy ő lehet-e ilyet csinálni, vagy nem, tehát az is kiderül, hogy ő most éppen nem az a személy, akiről most ez a kirakás szól, mert olyan is lehetséges, tehát lehet, hogy ti nézitek ezt a kirakást, de a ti személyetek nem így reagálna, akkor ez is kiderül, és közben mégsem adtátok ki magatokat, tehát ilyen óvatos lépéseket javasolnék én. De akkor megnézzük, hogy mit jelent itt a szeretett nőnél a lelkész. Mit jelent itt nála a lelkész? Az ő érzéseinél mit jelent a lelkész? Bizony, a múlttal összehasonlítva ez egy teljesen új élmény, lelki élmény a számára, olyannyira új, hogy elég félelmet keltő. Mindenképpen. És a vágyra is kérnék szépen. Szeretne valami biztosat. Lehetséges, hogy ő még ott tart, hogy a jelenlegi kapcsolatában, ha van neki, vagy ha nem a kapcsolatában, akkor a környezetében tett olyan ígéretek kötik őt még, ahol, amit ő nem tud csak úgy felrúgni,
vagy legalábbis úgy érzi, hogy azt ő nem tudja felrúgni, viszont nagyon mélyen kötődik mégiscsak hozzátok, és akkor itt most a halálra is kérnék szépen, hogy akkor ez mire vonatkozik. Ó. Hát úgy látom, hogy azért nála is ez a veletek való kapcsolata, ez arról szól, hogy neki ezt meg kell tapasztalnia. Meg kell tapasztalnia, és akkor itt, amit az elején mondtam, hogy ő eléggé kisítő lehet a saját teljesítményével, vagy magával kapcsolatban. Lehetséges, hogy ő eddig életében olyan személyekkel került össze, beleértve a szüleit is, akik nem értékelték őt, például ugye a leírásban is majd ott lesznek a gyermekkori sérülésekre vonatkozó példák, tehát egy csomó ilyen a blogbejegyzésről. Szóval, hogy egy csomó ilyen sérülést szedhetett össze, aminek hatására aztán olyan párt választott, mert az apukájáról mintázva, vagy a hozott karmájából olyan párt választott, aki tovább erősítette benne, és ti meg látjátok azt a szépséget, amit ő valóban rejt, és ezt neki meg kell tanulni elfogadni. És lehetséges, hogy ő például az a típusú személy, aki állandóan szeret csak adni, és nem tudja elfogadni a dolgokat. A legtöbb esetben itt ilyenkor mindig ilyen gyermekkori sérülés áll a háttérben, illetve hozott karma is, de ez így összefügg mindegyik mindennel, és ezért ő nem tudja elfogadni. És neki ezt kell tanulnia, ezt mutatják itt a halál, ezt mutatja, hogy ez kell most ő neki magára ébrednie, és megtalálni magában a nőt, azt a nőt, akit ti láttok benne, azt a valakit. De minden tükörbenézéssel, mondjuk így, minden tükörbenézéssel ti juttok az eszébe, mert ahányszor belenéz a tükörbe, akkor mindig azt gondolja, hogy és ő ezt honnan látja én rajtam? Hogy látja ő ezt bennem például? Tehát, hogy ő benne egy ilyen pozitív kétséget ültettetek el, ilyen kérdőjeleket, hogy hogyan látjátok ti azt benne. Úgyhogy azt érzékelem ebből, hogy ő neki ez egy nagyon nagy újdonság, nagyon új élmény, amit a veletek való kapcsolata okoz, és neki ebből ugyanúgy tanulnia kell, mint ahogy nektek is. De akkor megnézzük, hogy mire számíthatok a következő 1-2 hétben ettől a szeretett nőtől. Mire számíthattak ettől a szeretett nőtől? Mire számíthattok tőle a következő 1-2 hétben? Hát azt látom, hogy ezek a folyamatok, amiket most elmondtam, azok továbbra is meg lesznek. Továbbra is meg lesz ez a kettőség benne, hogy ő, mint egy kapcsolatban lévő, és akkor vagy párkapcsolatban, vagy családi kapcsolatban lévő személy, és ő a nő, aki nem is tudja, hogy ő, vagyis nem is tudta eddig, hogy ő olyan, mint amilyennek ti látjátok. Nem tudta, hogy mennyi szenvedély és tűz van benne. Nagyon sok esetben egyáltalán fogalma sem volt róla, és ez olyan hirtelen újra és újra rátör, és olyankor úgy belepirul és elpirul attól, már a gondolatától is, hogy ő egyáltalán így mer gondolkodni, vagy hogy ti ilyennek látjátok, és
és azt látom, hogy ez nem fog így csökkenni. De akkor megkérdezzük még itt, hogy mit jelent a veszteség. Bizony, hogyha ő konfliktusba keveredik saját magával, hát hogyha ő az ígéretét, az esküjét tartja szem előtt, saját maga előtt, akkor ellentétbe kerül a saját vágyaival, ami pedig mindenképpen hát valamelyik sérülés szenved, valamelyik veszteséget szenved, és ezt ő nehezen fogja elfogadni, mondjuk így, tehát ezt éli meg, és akkor mit lehet itt tudni a házasságról? Hát azt látom, hogy mint mondtam, vagy kapcsolat, vagy párkapcsolat, vagy családi kapcsolat, tehát valamiféle kötelék, ahova ő elkötelezettnek érzi magát, ez mindenféleképpen egy olyan kiüresedett dolog már, amiben ő nem teljesen boldog, de mégis ott van benne a bizonytalanság, és nagyon sok esetben lehetséges, hogy ez a bizonytalanság abból fakad, hogy ő neki azért ott nagyon stabil, legalábbis anyagi szinten ő neki nagyon stabil ott a helyzete, és ott az előbb a gondolatoknál is mondtam, hogy bár a nők mindig azt mondják, hogy ők nem, de igen, ők ugyanúgy ésszel végig gondolják ezeket a dolgokat, és ők ugyanúgy ésszel ha ilyen szituációban vannak például, akkor ők ugyanúgy ésszel döntenek nagyon sok esetben. És az nem is baj, mert a másik véglet sem jó. Na, még a szerencsétlenségre szeretnék rákérni. Lehetséges, hogy nem nagyon lesz köztetek találkozás, és ez eltávolodást is okozhat köztetek. A távolság, vagy a találkozás hiánya, vagy pedig az, hogy most ugye több ünnep is van, és akkor emiatt nehezebben jön össze a találkozás, de minden esetre úgy látom, hogy a következő egy-két hetes időszakban ez egyre ritkább és nehezebb lesz, mint ahogy eddig volt, bár eddig sem volt túl sok, azt úgy gondolom, hogy eddig is nehéz volt megoldani, de most talán még ettől is nehezebb. Úgyhogy ennyit talán az, amit a női kapcsolódásról el tudok mondani. Nagyon szépen köszönöm, hogyha itt voltatok, és megnéztétek, és nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi a véleményetek róla, hogy csináljak-e még ilyet többet, hogy csak a férfiaknak, tehát vagyis hogy úgy csak a férfiaknak, hogy férfi szemszögből, tehát férfi néző, és a női párjára, vagyis hát a férfi nézőnek a szeretett személye, az hogyan van, tehát hogy az mire vágyik, és hogyha ezt így szeretnétek, akkor kérlek kommentbe írjátok meg, hogy szeretnénk, és akkor viszont akár hetente rendszeresen tudom ezt is hozni, vagy csinálok akkor ezt nektek is így, hogy legyen, és akkor igyekszem, illetve megírhatjátok azt is, hogy mi az, amire még ti kíváncsiak volnátok, amit így beszéljünk át, vagy nézzünk meg, vagy én figyeljek jobban rá, tehát, hogy mi az, ami érdekelne még, vagy ha nem akarjátok kommentbe, akkor az elérhetőségemre is megírhatjátok e-mailben a gondolatotokat, hogy mit gondoltok, hogyan, hogyha nem akarjátok oda nyilvánosba kitenni, azt is megírhatjátok, és akkor, ha úgy van, akkor, hogy
szeretnétek többen, akkor csinálok máskor is. Kifejezetten így férfiaknak szóló, mire vágyik a szeretett személyetek. Tehát köszönöm, hogy itt voltatok. Egyénit lehet kérni az elérhetőségem, meg mindent oda megírni, és köszönöm a lájkot, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!